Alexandra, nagyon örülök, hogy találkoztunk, én is örülök, hogy találkozunk. Bemutatkoznak, kérem is elmondaná a szakmai hátterét a számunkra. Alexandra Henry úrnak hívnak. A géntudomány örökléstan területén doktor vagyok, kutató. Alapvetően egy tanulmányom egy részét Angliában végeztem, azért, hogy ott is bővítsem egy kicsit szakmai tudásom. Az első ismeretanyagomat ezzel kapcsolatban Alec Jeffries-től szereztem, aki a DNS új lenyomat feltalálója, ami igen komoly forradalmat okozott ebben a világban, bár ezt sokan észesen vették. Aztán visszajöttem Franciaországban a PhD befejezésére, aztán a doktorátusimat a Harvard Medical School-on végeztem az Egyesült Államokban. Ezután a pályafutásom a Franciaországban a Nemzeti Egészségügyi Intézetben folytatódott, ahol kutatóként tevékenykedtem, aztán egy idő múlva kutatási vezető, kutatási igazgató lettem. Mert közben néhány szakmai elismerés, néhány díjat is nyertem. Kiemelném például az Eisenhower Fellowship-et az Egyesült Államokban. Az Eisenhower Fellowship, ezt 2013-ban kaptam. Nagyon érdekes lehetőséget biztosított ez a számomra, ez az ösztöndíjjal együtt járó elismerés, mert számos tudományterületet tudtam megismerni, amik nem közvetlenül tartozott az én tudományterületemhez, mint például a idegtechnika, a szintetikus biológia és a robotika. És ez egy fantasztikus élmény volt a számomra. Azt még elmondanám, hogy manapság leginkább a gyermekek genetikai betegségét kutatom, és azzal foglalkozom még, hogy a környezet milyen összefüggésben van a gének kifejeződésével kapcsolatban. Ezt epigenetikának nevezzük, a környezet hatását a génekre. Az utóbbi időben pedig az RNS-sel is elég sokat foglalkoztam, és végül, de nem utolsó sorban, létrehoztam egy kutatóintézetet, amely az ősi gyógyászatot, a hagyományos gyógyászatot köti össze egy nagyon modern tudományos megközelítéssel, mert szerintem a kettő terület nagyon sokat tanult egymástól, illetve azzal is foglalkozunk ebben a kutatóintézetben, hogy gyógyszereket fejlesszünk ki olcsóbban, akár low cost, tehát egészen alacsony költséggel. Illetve azzal foglalkozunk, hogy az orvoslás az legyen etikus és egyszerű. Tehát, hogy mindenki számára hozzáférhető legyen. Tehát nagyon röviden ezt szerettem volna elmondani a pályafutásomról. Sok olyan szót használunk, amelynek a jelentését már nem is ismerjük egész pontosan. Amikor először hallott a koronavírus lezárásokról, akkor mit gondolt erről? Fokozatosan érkezett a dolog, de a helyzet az, hogy a lezárásokat semmi olyan dologhoz nem tudtam kötni, amit ismertem korábban. Tehát az egyetlen dolog, amire gondolhattam, hogy ez az egyetlen kezelési mód, hogy házi őrizetbe vesszük az embereket. Én szerintem mindenki házi őrizetben volt, és ez nekem sehogy sem passzolt egybe az orvoslás koncepciójával. Az egyetlen koncepció, az orvoslásban hasonló, az a karantén, de a karantén az a beteg emberekre vonatkozik. Tehát a házi, tehát egészséges és beteg emberek egyszerre történő házi őrizete semmiféle jelentést semmiféle jelentés nem volt ennek az én fejemben. Tehát teljesen meg voltam lőve azzal kapcsolatban, hogy mi zajlik, és nagyon-nagyon éppen nem is figyeltem emiatt az elejétől a dolgokat. Ön orvosi végzettsége van? Én tudós vagyok. Nem, én a géntechnika területén, a géntudományok területén vagyok orvos, a kutató, bocsánat. Azt mondta, hogy a Harvard Medical School-ra járt, igen, ott végeztem a doktorátusimat. Tehát a válság kapcsán azt mondanám, hogy itt igazából a nyelvhasználatnak a válságát is éljük. Különösen a tudományban és az orvostudományban. Számos olyan szó bukkan fel, illetve van most is közkézen, közszájon forog, amit nem tudtunk mihez kötni. Kezdődött azzal, hogy először volt 4000 kínai
aki meghalt ettől az ismeretlen vírustól, amit később a SARS-CoV-2-nek neveztek el. Aztán kitört a felbukkant a megbetegedés Olaszországban, és aztán már világjárványról, pandémiáról beszéltünk. Nagyon meglepő volt a számomra, mert a pandémia, ugye a pán, benne van a szó jelentésében, az a globálisat jelent, és nem tudtam, hogy ebben a stádiumban mi volt, ami globális lett volna, és a súlyosságot illetően is egyáltalán nem volt biztos abban a stádiumban még, hogy ez ennyire súlyos helyzet, mert ugye a kínai halálesetek száma nem volt olyan magas a lakosság számához képest. Úgyhogy nem értettem, hogy miről van szó, de aztán megértettem, mikor rájöttem, hogy miért nevezik ezt pandémiának. Mert az egészségügyi világszervezet 2009-ben, vagy 2010-ben, nem 2009-ben létrehozta ezt az új definíciót, és megszüntette a súlyosságnak a fogalmát. Ez azt jelenti, hogy ha most van egy mondjuk nátha pandémia, hétköznapi nátha világjárvány, akkor megint pandémiás helyzet lesz, és fel kell függeszteni a kormányoknak a legitim működését, az alkotmányos működését, és egy egészségügyi vészhelyzet van újra. Ez egy nagyon aggasztó dolog, így megváltoztatják a neveket, nem csak amiatt, mert így az emberek nem ugyanarról beszélnek, hanem amiatt is, mert egy hasadékot, egy szakadékot teremtünk a tudományos világ képviselői között. Mivel nem ugyanazt a nyelvet beszéljük már, ha nem ismerjük az egészségügyi világszervezet ezen új meghatározását. És hogyha talán nézzük a krízissel kapcsolatos neveket is, kezelési módokat, megint csak különböző álláspontok vannak, nézőpontok. Ugye amikor bejelentették, hogy pandémia van, ugye ott volt a probléma a vírusnak az izolálásában. A virológusok azt mondták, hogy ugye izolálni kell a vírust, és meg kell nézni, hogy mennyire patogén az a különböző rendszerek, sejtek és állatok vonatkozásában. De mindent ilyen nagyon bizarr módon végeztek. Semmit sem úgy csináltak, mint az korábban. Ebből adódóan a PCR-teszt lett például az arany standard. És ugye tudjuk a PCR-tesztről, ezt a tesztet én saját magam is használtam, meg kalibrálom a laboratóriumban, ahol a tradicionális és a modern orvoslás összefüggéseit, lehetőségét vizsgáljuk. Tehát ugye végeztük kalibrációkat, aztán teljesen földbe döngölt az, hogy hogyan használják ezt a tesztet. Nagyon gyorsan rájöttem, hogy arra használják, hogy eseteket határozzanak meg. Az esetek a mi nyelvünkön a páciensekről, a betegekről szólnak. Itt az esetek az eset nem volt más, mint a PCR-teszt pozitív státusz. Tehát ne foglalkozunk az individuummal, ez csak egy technikum, ez egy technológiával származó eredmény, amiről most beszélünk. És ugye ez a technológia, ez bizony adhat fals pozitív, fals negatív eredményeket, tehát függetlenül ettől, azt a krízist, ezt a válságot igazából ezen PCR-teszten alapuló új eset meghatározásra építettük, amely egyáltalán nem alkalmas arra egyébként ez a PCR-teszt, hogy meghatározzuk, hogy valaki valóban beteg, vagy nem. Aztán volt egy másik definíció, ugye ez a lezárások, lockdown angolul, a lezárásoknak a koncepció, amit én házi őrizetnek nevezek, ugye amiatt, hogy laposítsuk a görbét. És azért kell ugye laposítani a görbét, azt mondták nekünk, mert így időben el tudjuk oszlatni az embereknek a kórházból kerülését. És ezt tudjuk, hogy ezek katasztrofális eredményeket eredményező intézkedés volt, mivel hogy azokban az országban, ahol tényleges, teljes lezárás volt, ott valóban volt csúcs. A görbének volt valóban csúcsa, egy alpesi csúcsok magasságával jártak. De hogy például említsük mondjuk Svédországot, ahol nem volt lezárás, ott sokkal laposabb volt a görbe. Tehát úgy tűnik, hogy amikor természetes módon cirkulál a vírus, akkor nem produkál ilyen
kiugrásokat, ilyen csúcsokat, mint ahogy azt mi gondolnánk. És ennek megvannak a maga okai. Az egyik az az, hogyha házi őrizetben vannak az emberek, kis helyen akár, különösen összezárva, és egymás hegyi hátán élnek, akkor a vírusnak a terjedése az nyilván sokkal hatékonyabban tud megvalósulni. Mert az, hogy a házból kijárkálunk, az más fertőzési lehetőséget rejt magában. De hogyha együtt élünk, az emberek ugye gyorsabban megfertőzöttek, sokkal gyorsabban megfertőzöttek, és valószínűleg én ezt a magyarázatot mondanám, vagy adnám ezekre a csúcsokra. Annak a kérdése, hogy egyáltalán maga kérdés, hogy lesz-e immunitásunk a vírussal, ezzel a vírussal kapcsolatban, ez nagyon furcsa volt a számomra, mert még soha nem hallottam egyetlen egy vírusról sem, amelynek vonatkozásában egy élő szervezet nem rendelkezne kapacitással arra, hogy immunválaszt adjon. Ma olyan előfordul, hogy nem megfelelő az immunválasz, de az, hogy megkérdőjelezzük annak a tényét, hogy lesz egyáltalán immunválasz, ez nagyon különös volt a számomra, mert nyilvánvalóan, hogy ez egy idegen részecske, emiatt a szervezet fel kell, hogy ismerje, és hogyha felismeri, mint idegen, testidegen részecskét, akkor lesz immunválasz is. És most a koronavírusnál számos kísérlet eredményeképpen megértettük már azt is, hogy a megfelelő immunválasz, a sokkal szélesebb, átfogóbb immunválasz az testünk sejtjeitől függ, nem pedig attól, hogy mennyire tudunk antitesteket termelni. Tehát nem attól függ, hogy milyen mértékben tudunk antitesteket termelni, nem attól függ az immunválasz minősége. Így van. Ezt tudjuk, hogy ez a fajta immunitás legalább 17 évig tarthat. Tehát tudjuk, hogy a szervezetnek megvan ez a kapacitása, hogy felvegye a harcot a koronavírussal. Akkor miért állna fenn ez a lehetőség, ez a képesség a SARS-CoV-2 esetében is? Szóval az a hipotézis, hogy ha antitesteket termelünk, akkor azok megfelelő széles körű skálát fognak lefedni ezek az antitestek. De valójában azt látjuk, hogy ahelyett, hogy a vírust semlegesítenék, amit ugye várnánk egy antitesttől, vagy várnánk az antitestektől, meg tudják könnyíteni a vírusnak a sejtbe való bejutását, és végső soron a vírusnak a replikációját, szaporodását is elő tudják segíteni. Ezt pedig úgy hívjuk, ezt a jelenséget, hogy ellenanyag függő fertőződés fokozódás. Antibody Dependent Enhancement angolul. És az egyik ok, ami miatt nagyon meglepődtem azon, hogy a kezeléseket csupán a vakcinákra alapozzuk, az pontosan ez a ellenanyag függő fertőződés fokozódás. Úgyhogy ez a dolog is az immuntörténet mellett. Aztán itt voltak ezek a maga a tünetmentes esetnek a megfogalmazása, ez az új definíció. Mert ez a tünetmentes hordozó, ez egy félelmetes definíció, mert így bárkiből, belőled is, belőlem is ellenség lehet. Potenciális ellenséggé váltál a számomra, mert potenciálisan hordozod a SARS-CoV-2-t. És ez szörnyű, mert ez megtagadja az emberektől annak a lehetőségét, hogy egészséges emberek legyenek, mert hogyha van olyan, hogy tünetmentes, akkor ki az, aki igazából egészséges? Senki, mert nálad is fennáll lehetősége, hogy tünetmentes vagy, tünetmentes hordozó. Ebből adódóan
bárki, illetve mindenki a társadalommal szembeni potenciális fenyegetésé válik. Emellett, ezen dolgok mellett a kezeléssel kapcsolatos nihilizmus. Olyan értelemben, hogy a különböző megoldások, gyógyszerek, amelyeket például különböző orvosok sikeresen használtak a pácienseik kezelésére, az ezekhez való hozzáférést teljesen megtagadták. És ez egészen odáig elfajult, hogy háborút indítottak a hidroxiklorokin, vagy az azitromicin, vagy az ivermectin, vagy a budezonid ellen. Ahány név van, annyi háború van. És ezek nyilvánvalóan láthatóan hatékony terápiák, tehát ez a kezelési nihilizmus azt jelenti, hogy nincsen semmi, amivel kezelhetnénk a pácienseket, a betegeket. Aztán itt van a maszkok kérdése. Az elején én is a maszk pártján álltam, a pandémia korai napjainak a pártján álltam, mert ugye nem ismertük magát a fertőzést, hogy hogyan alakul ki. Tehát amikor egy új kórokozóval nézünk szemben, akkor mai napig úgy gondolom, hogy a maszk ez egy jó opció, egy olyan opció, amelyen rendelkeznünk kell, ha ez előfordul egy ilyen helyzet. A helyzet az a maszkokkal, hogy ma Franciaországban, illetve Franciaországban például a járványnak a végén került bevezetésre. Tehát tavaly nyáron, egész nyáron mindenki maszkban volt, amikor már nem is volt rá szükség, mert abban a stádiumban arra lett volna szükség, hogy az emberek az immunrendszerüket feltöltsék az egészségi szintjüket. Pont az ellenkezőt kellett volna csinálni annak, mint hogy maszkot viselnek. Ugyan ebből adódóan senki nem vette észre, hogy maszkot hordott mindenki, amikor nem is kellett volna maszkot hordani. Ez olyan, mint az Orwelli új beszél. Igen, ez nagyon sok szempontból hasonlít az Orwell 1984 című regényben leírt új beszélre. Ezek az új meghatározások, mint az eset, a PCR-teszteléssel kapcsolatos dolog, a tünetmentes, a pandémia, aztán az, hogy legalábbis az, hogy ahogy ezeket a szavakat sokan a tudományos körökből megközelítik. Ez abszolút tébolyító, és itt alakult ki egy törésvonal különböző tudósok gondolkodásában. Abszolút ez látható, ez a törés. Tehát van egy törés a tudósok között. Persze mindig volt egy törés, divízió, megosztottság, ugye, a tudósok között, és ez egy gyönyörű dolog. Ott van ugye a diszputáció, latin kifejezés, ugye a vitázás. Tehát a tudósoknak ugye vitázni kell, ugye konfrontálódni kell, nézeteiket egymással ütköztetni kell, és nagyon sajnálom ebben a krízis, ebben a válsághelyzetben, hogy erre nem is volt egyáltalán lehetőség szinte legalábbis Franciaországban, hogy valójában érdemi vitát folytassunk. Így nem történt meg a lehetősége annak, hogy mindenki ugyanazokkal a kifejezésekkel illesse ezt a pandémiás helyzetet, mint a másik. Tehát ezért van az, hogy valaki ugye a poharat úgy látja, hogy félig tele van, valaki meg úgy látja, hogy félig üres. És sajnos nem voltunk képesek arra, hogy nem volt lehetőségünk arra, hogy eszmét cseréljenek azok, akik úgy látják, hogy a pohár félig tele van, azokkal, akik úgy látják, hogy a pohár félig üres. Ugye mind a kettő a valóság része, mind a kettő igaz. Nem azt mondom, ez egyik helyes, a másik nem igaz. Azt mondom, hogy össze kellene fognunk, és nem konfrontálnunk kellünk, mert különben soha nem tudjuk megérteni az a pohárban lévő objektumot. És ebből adódóan óriási, szörnyű hibákat követtünk el az egészségügyi eljárásokkal, a COVID-19 megbetegedés kezelése kapcsán. Pontosan emiatt, mert hogyha
nem látjuk az egész poharat, akkor bizarr attitűdöket és protokollokat kezdünk felvenni, amelyek teljesen nem normálisak. Például az, hogy nem végeztek boncolásokat. Mikor egy új megbetegedés bukkan fel, akkor alapos boncolásokat kell végezni, hogy megértsük, hogy mitől halnak meg az emberek. És rengeteg időbe telt a COVID-19 esetében, hogy sokkal többről van itt szó, mint egy endotéliás vaszkuláris megbetegedés, ahol ilyen trombózisok vannak, ahol végül ugye légzési nehézségek alakulnak ki ennek eredményeképpen. Ez nagyon sokáig tartott, míg erre rájöttünk. Hát Franciaországban szintén tilos volt boncolásokat végezni COVID-19 betegeken. Nem mondom azt, hogy tilos volt, de szerintem az volt a felfogás, hogy nem helyes dolog boncolásokat végezni, úgyhogy azok, akik képesek voltak, például azok az olasz kórházak, akik tudtak boncolást végezni, ugye megfelelő feltételek kellenek ehhez, nem végezték el ezeket. Ezek a kórházak sem végezték el ezeket a boncolásokat megfelelő időben. És ennek elég nagy közsajnálat lett az eredménye. És mit gondol arról az elméletről, hogy az a shedding angolul, ez a fertőzőanyag, szórás, leválás, kibocsátás, ami akkor fordul elő, mikor valaki megkapja a vakcinát és egy fertőzőanyagot szór, bocsát ki magából a más emberekre. Hát először is azt mondanám el, hogy a technológia úgy hiszem, hogy létezik, mivel hogy publikált dologról van szó. A második eleme a kirakósnak az az, hogy a Pfizer protokollja le is írta, hogy a bőr kontaktus nyilvánvalóan megvan ezen fertőzőanyag, szórás, leválás, kibocsátás, shedding kapcsán, ki hogy nevezi. Tehát különben nem is lenne benne a Pfizer protokollban, hogy nem létezne ez a dolog. Azzal kapcsolatban, hogy félek ettől, vagy sem, én hajlok arra, hogyha tényleg van ez a vakcinákból adódó fertőzőanyag szórás, leválás, kibocsátás, shedding, akkor már sokkal több esetünk lenne, mint ami van per pillanat, mert a görbék azok mindenhol megfelelő irányba haladnak szerintem. Tehát ez a érem egyik oldala. A másik dolog az az, hogy az érme másik oldala, hogy ugye, hogyha erről az Orwelli új beszélről ejtünk szót, ugye, amit a krízis kapcsán, válság kapcsán alkottak, ugye 3 tagadást kell felismernünk. Először is az emberi kapcsolatokkal megtagadták tőlünk. Ugye az emberi kapcsolatainkat több ezer éven keresztül alakítottuk ki. A készfogástól, a pusziadáson át, az üdvözlési ceremóniáktól, ezek a különböző kapcsolatfelvételi, találkozási dolgok, amelyek számos társadalomban megvannak, ezek megszűntek. A második dolog a maszk, mert hogyha nem tudok kapcsolatba kerülni az arcoddal, akkor nem tudok kapcsolatba kerülni azzal, aki te valójában vagy. És ugyanez érvényes a gyerekekre is. És ez nagyon aggasztó. Tehát itt van az, hogy megtagadtuk az emberi kapcsolatainkat egymással. És itt a kérdés az az, hogy igazából most jobban félünk attól, hogy megtagadjuk az emberi kapcsolatokat magunktól, mint a vírustól, amit láttunk. Mert ez egy szörnyű vírus, persze, ezt nem tagadom. De legalábbis ettől függetlenül fel kell tennünk a kérdést, hogy mitől félünk jobban. Melyik dolog, ami ijesztőbb? Amikor azt látjuk, hogy például Franciaországban 6 éves gyerekek öngyilkosságot követnek el, felakasztják magukat, akkor az ember rádöbben, hogy, és ezek olyan dolgok, ezek, amit gyerekpszichiáterek soha nem láttak korábban, akkor rá kell döbbenünk, hogy ez egy teljesen új dolog, és abszolút az emberi kapcsolatokról van szó. Az emberi kapcsolatok megtagadása az az egészséges embereknek a megtagadása. Megtagadom tőled a
megtagadom neked azt, hogy egészséges emberként viselkedhessél, és megtagadom azt, hogy úgy viselkedjek veled, hogy nem félek tőled, mert nem kell attól tartani, hogy megfertőzzön. Pedig erre a bizalomra szükség van. Ez a bizalom ez mindig megvolt az emberek között. Elmúlt télen például, amikor influenzás voltam, nem mentem közel az emberekhez, a férjemhez sem, a gyerekeimhez sem, mert tudtam, hogy furcsán, nem szokványos módon fáradt voltam, úgyhogy ez a megfelelő eljárás ilyenkor. Az emberek mindig is elvonultak önkéntes karanténba, vagy ha nem is vonultak el, akkor is legalább el kéne vonulniuk önkéntes karanténba, amikor betegek, de ettől még nem kell az egész társadalmat megállítani. Tehát ez volt a második megtagadás. A második dolog, hogy megtagadtunk. A harmadik, az pedig a demokrácia megtagadása. A demokrácia megtagadása, az összes tudományos tudásunk megtagadása, az orvostudományi ismeretanyagai megtagadása. És az, hogy mindenkit karanténba tettünk, függetlenül attól, hogy egészséges volt a beteg, ez mindennel szembe ment, amit korábban tudtunk az orvostudományban generációkon keresztül. Tehát amikor egy ilyen 3-as tagadást látok, akkor az egy nagyon aggasztó helyzet a számomra. A vakcináknak a fertőzőanyag szórásával, kibocsátással kapcsolatban, hogyha most elkezdek tőled félni, mert te be vagy oltva, akkor, mert én nem vagyok beoltva, akkor megint csak a kapcsolataink romlását eredményezi a dolog. Úgyhogy amennyire azt mondom, hogy igen, van COVID-19 óriási probléma, ugyanakkor óriási kockázat is van, ugyanakkor a kockázat is van a vakcinák kapcsán. Legyünk realisztikusak. Például az izraeli adatokat, hogyha megnézzük, ha beoltanak 100 000 embert, ezt látjuk az adatokból, azt látjuk az adatokból, hogy 11%-a a beoltott embereknek COVID-pozitív a vakcinát követően 2 héten belül. Úgyhogy, ha betartjuk azt a távolságot mondjuk az emberek, tehát távolságot tartunk mondjuk 2 hétig azután, hogy valakit beoltottak, számomra ez egy észszerű megközelítés lehet. De ez abszolút egy nyitott kérdés. Nem tudom. Fogalmam sincs. Fogalmam sincs, őszintén megmondom. És nincs is lehetőségünk arra, hogy tudjuk ezt igazán jelenleg, hogyha az én belső gondolatomra, vagy megérzésemre kíváncsi. Szerintem, ha ez lenne a helyzet, akkor sokkal több eset lenne, mint ami most van. Hallottam egyébként Amerikában egyéb aggasztó dolgot is, például a menstruációs ciklussal kapcsolatos problémákat. Ez úgy hallja, hogy Amerikában gyakoribbak ezek az esetek? Igen, úgy tűnik, hogy Amerikában igen, ott erről többet hallani. Itt a háttérben ez a kismadár nagyon hangosan csiripel, úgy látszik komoly versenytársam lett itt a párbeszéd során. Igen, úgy tűnik, hogy ezzel a témával kapcsolatban nagyon erős online marketing kampányok is zajlanak Instagram, Facebookon, nagyon sok bejegyzés, sokan el is hiszik ezt. Én nem mondom azt, hogy azok az emberek, akik erről írnak, azok nem élik ezt meg. Sőt, azt mondom, hogy mivel, hogy sokat foglalkoztam ritka betegségekkel, szerintem az ilyen beszámolók mindig rendkívül hasznosak, és nagyon-nagyon komolyan figyelembe kéne ezeket venni. Tehát abszolút figyelembe kell ezeket venni, de hogy van-e magyarázatom ezekre? Nincsen. És hogyha megint azt kell mondjam, hogy ha ezek valóban léteznek ezek a dolgok, akkor 2 nagy probléma között hánykódunk. Az egyik az emberi kapcsolatok, emberi kapcsolatokkal összefüggő hátrány, inkább úgy mondanám, a másik pedig a vakcinákkal kapcsolatos hátrány. Melyiket favorizáljuk? Én saját szempontomból nézve az emberi kapcsolatot preferálom, különösen akkor, amikor látjuk, hogy például mi zajlik most Kolumbiában, egy nagyon aggasztó válság zajlik, például erőszak kapcsán. Az ilyen dolgok kapcsán is nagyon fontos, hogy abszolút ugyanazon a állásponton legyen mindenki.